Nagy szeretettel köszöntöm a déli díjtársunkat Floridából, aki vállalta, hogy a mai alkalommal bevezetőt tart nekünk, és megosztja a programmal és a lépésekkel kapcsolatos tapasztalatát, erejét és reményét. The warmest welcome to Gary D. from Florida, who was generous enough to agree to join us. And thank you, Gary, for being here. And please share your experience, strength, and hope about the program and the steps with us. The floor is yours. Thank you. Hello, everybody. I'm a recovered compulsive eater and a member of the Saturday Solutions Group. My name is Gary. Köszönöm, üdvözlök mindenkit. Kényszeres túlélő vagyok, a szombati megoldások nevű csoportnak a tagja vagyok, és örülök, hogy itt lehetek. It is, of course, an honor to be asked to speak here. My grandmother, my great-grandmother, my mother's mother's mother was from Hungary. Nagy megtiszteltetés itt lennem, és itt bevezetőt tarthatok, és hát nekem is van magyar ősöm, az anyai dédanyám magyar volt. I was told you had a small group in Hungary, but you seem to be doing very well. Azt a hírt kaptam, hogy kicsi ez a csoport Magyarországon, de nekem eléggé megfelelő számúnak tűnt. My hope is you continue to grow. Excuse me. My hope is that you continue to grow. And if you haven't done so yet, I hope you have more groups and hopefully form an intergroup or a national service body and someday send a representative to the World Service Business Conference. Azt remélem, hogy tovább fog növekedni, több gyűlésetek lesz intergrupotok, és hát olyan eljutok arra pontra is, amikor a világszolgálati irodának a találkozójára fogtok képviselőt is küldeni. And I look forward to welcoming your delegates there. És hát nagy örömmel fogom üdvözölni a magyar társat a körünkben majd ott. So I have been an active member of Overeaters Anonymous for a little bit over 35 years. Kicsit több mint 35 éve vagyok aktív tagja az OA-nak. And in those 35 years, I haven't knowingly eaten sugar or any of the crap that I don't eat. És hát ezen a 35 év alatt tudtommal nem fogyasztottam cukrot, és semmi olyan szemetet, ami korábban az étkezésem része volt. I imagine that somewhere along the line, I ordered a Coke, a Diet Coke, and somebody brought me a Coke, or I ordered something that came with a sauce that had sugar in it, but I haven't knowingly eaten any sugar or anything that... Hát ezt feltételezem, hogy ez alatt a 35 év alatt megtörténhetett az, hogy rendeltem egy diétás kolát, és véletlenül tévedésből cukrosat hoztak, vagy valamilyen olyan szósz volt valamilyen ételemen, amiben esetleg lehetett cukor, de tudatosan nem fogyasztottam ezeket. But I have lost my abstinence 3 times. Mégis 3 alkalommal elveszítettem az abstinenciámat. And I've lost my abstinence by eating more of what I do eat. Méghozzá úgy történt ez meg, hogy a szokásos ételeimben többet fogyasztottam. So if this was Sugars Anonymous, I'd be a superstar. And there are people trying to turn this into Sugars Anonymous. Hogyha az anonim cukortalanok körében ücsörögnénk, akkor jelennék itt a nagy menü. De hát nem ott vagyunk, jól lehet, ezt a kört is próbálják ilyen cukormentesíteni sokan. But the name of this place is Overeaters Anonymous, and I've overeaten 3 times. De hát ennek a közösségnek a neve az anonim túlevők közössége, és hát 3-szor megtörtént velem az, hogy túlettem. And when I overate, I gained some weight. És hát amikor túlettem, akkor abszolút is gyerek tudom. One time, I gained some weight, thinking I was abstinent because I was only eating abstinent food. Egyszer ez úgy történt meg, hogy gyarapodott a súlyom, és közben én azt gondoltam, hogy de hát én abstinens vagyok, mert hát csak az abstinens ételeimet eszem.
So I said to my friend Teresita, I don't understand. I'm abstinent and I'm gaining weight. És akkor azt mondtam a barátomnak, Terészínek, hogy nem értem ezt az egészet, hát hogy történhetett, már hát abstinens vagyok, de hát mégis nyer súlyom. And she said to me, well, if you're gaining weight, what are you abstaining from? Because it's not overeating. És akkor ez a barátnőm azt mondta, hogy hát, hogyha ha hízol, ha nő a súlyod, akkor mitől tartózkodsz? Mert hogy akkor a túllevéstől biztosan nem. So of course I wanted to punch her. Hát persze szívesen orba vágtam volna, But I didn't. de ő ettől tartózkodtam. I thought about it. Kontrollra vettem, And of course, I realized like if I'm gaining weight, I'm overeating. és hát kénytelen voltam szembenézni ezzel a dologgal, hogy hát ha nő a súlyom, akkor túl leszek. Turns out, unless there's some weird medical thing going on, the only way I can gain weight is by eating more food than my body needs. És hát így aztán azzal is szembesültem, hogy ha csak nincsen a háttérben valamilyen rejtélyes orvosi vagy egészségügyi oka ennek, akkor a súlyom csak úgy tud nőni, hogyha többet teszek, mint amire a testemnek szüksége van. I came into OA August 1st of 1988. 1988. augusztus 1-én jöttem be a programba. And what happened was I had decided to commit suicide. És hát ez nem sokkal azután volt, hogy elhatároztam, hogy öngyilkosságot követek el. Because 4 or 5 years before that, I went on my last diet. Ezelőtt, mármint a bejövetelem előtt 4-5 évvel belefogtam az addig utolsó diétámba, fogyókúrámba. And on that diet, I lost 115 pounds. I don't know what that is in kilos or whatever. És hát olyan 55 kiló környékén volt a leadott súlyom. And I flew to New York to show my father that I was thin. Elrepültem New Yorkba, hogy hát az apámnak így megmutassam, mennyire sikerült lefognom. Because in my family, whenever you were thin for 6 or 7 minutes, can you finish? Because in my family, whenever you were thin for 6 or 7 minutes, you flew around the country and showed everybody so they would know you were a good boy. Mert ugye a családomban az volt a szokás, hogyha az ember, nem tudom, 4-5 perccel sikerült lefogynia, akkor elkezdett turnézni ezzel országszerte, hogy mindenkinek megmutassa, hogy mennyire jó fiú. So once I showed them I was a good boy, I went back to eating. És miután körbehordoztam magam, hogy mekkora sikert értem el, utána nyúltam a kaja után. And from the 115 pounds that I lost, I gained back 130. It seemed like in a couple of days. It just seemed like all of a sudden I was 130 pounds heavier. És aztán ugyan 55 kilót lefogytam, ehelyett majdnem 70-et hisztem vissza az egyik pillanatra a másikra, és csak azon kaptam magam, hogy már sokkal kövérebb voltam, mint eredetileg. And then I just couldn't diet anymore. És hogy befutcsoltak a diétáim, nem tudtam többet fogyókúrázni, és föl is adtam. So I decided to commit suicide because I couldn't stop eating. És hát úgy döntöttem, hogy ennél még az is jobb, ha megölöm magam, mert képtelen voltam abban hagyni az evést. And now I have no memory of how I ended up in OA. És most, hogyha visszagondolok, fogalmam sincs már, hogy kötöttem ki az OA-ba. On August 1st, I ended up in a treatment center. Egyszerűen csak az van meg, hogy augusztus 1-én ott találtam magam egy valamilyen központban, egy ilyen kezelésen. I don't know how I got there. De arra egyáltalán nem emlékszem, hogy keveredtem oda. And that night, they brought me to my first OA meeting. És hát azon az estén elvittek az első gyűlésenre is. And
the guy who was speaking at that first meeting became my first sponsor. És hát azon a gyűlésen az illető, aki bevezetőt tartott, ő lett az első szponzorom. I weighed 340 pounds. Akkor olyan 170 kiló körül volt a súlyom. I now weigh exactly half that. Most pontosan a felét nyomom ennek. So I'm half the man I used to be. Tehát árnyéka vagyok már csak önmagamnak. So I started working the steps with the sponsor. És akkor elkezdtem a lépésmunkát egy szponzor segítségével. And the first thing we did was review my history as a compulsive eater to determine that I was powerless. És hát az első dolgunk az volt, hogy áttekintettük a zombolásbeli előéletemet, hogy felfedezzük a tehetetlenségemet. So there were all kinds of events in my life to prove that I was powerless. Nagyon sok bizonyítéka volt az életemben annak, hogy tehetetlen vagyok az ételetlenben. I'll tell you my favorite first step story. De hadd osszam meg veletek a kedvenc első lépéses sztorimat. I was living in the Caribbean with my father. My father was a criminal. Akkoriban a Karib-szigeteken éltem az apámmal, aki egy bűnöző volt. And he was hiding from the federal government in the Caribbean. És hát ott bujkált a szövetségiek elől, a hatóságok elől. And I was a teenage criminal hiding from the New York State government. Én pedig frissítető bűnözőként a New York-i rendőrség elől bujkáltam ott. I come from a long line of criminals. My grandfather was a criminal too. Hát nagy előélete van, nagy múltja van a mi családunkban a bűnözésnek, a nagyapám is törvénysértő volt. So it's not for me to say whether my father was a compulsive eater or not, but he certainly had all the symptoms. Nekem nem tisztem eldönteni, hogy az apám vajon kényszeres túlevő volt-e vagy sem, de egyértelműen hozta a tüneteket. So he was trying to not eat. So he got rid of all the food in the house. There was no food in the house. Mindent elkövetett, hogy valahogy meg tudja állni az rabálást, így aztán eltávolított minden ételt a házból, semmi ennivaló nem volt otthon. So I was home alone and and having a carbohydrate craving for carbohydrates. Egyedül voltam én éppen otthon, és hát mint az állat várogtam a szénhidrátok után. So I don't know about you, but when I have a craving, it feels like a need. Like I needed carbohydrates the way I need oxygen. Nem tudom, hogy nálatok ez hogy van, de én amikor sóvárgok, az egy ilyen ellenállhatatlan, leküzdhetetlen szükséglet formáját ölti a számomra. Tehát körülbelül úgy sóvárgok a kaja után, mint amennyire levegő nélkül nem tudok élni. Well, I had a thought, which is always dangerous. És akkor támadt egy ötletem, ami mindig nagyon veszélyes. If you read the chapter in the big book, More About Alcoholism, there are 4 stories. Hogyha elolvassuk a nagykönyvben a Még néhány szó az alkoholizmusról című fejezetet, abban 4 történetet találunk. Including the jaywalker. But in all 4 stories, they relapse because of a thought. Mert ezek között szerepel az úttesten átrohangáló ember története is, tehát a 4 történetben az a közös, hogy mindenhol valamilyen ötletet támadt az illetőnek, egy gondolat vette be a fejébe magát. Which is why today I don't romance food thoughts at all. If a food thought comes into my head, I find something else to think about. Éppen ezért én nagyon ügyelek ma már arra, hogy egyáltalán ne dédelgessek semmiféle étellel kapcsolatos gondolatot a fejembe. Ha fölüti a fejét egy ilyen gondolat, akkor azonnal valami mással kezdek el foglalkozni. So anyhow, I'm in the house, there's no food, and I had this thought. And the thought was, while we had no food, we did have a German Shepherd. And the German Shepherd did have milk bones, dog biscuits. Na, átvisze a sztorihoz, otthon vagyok egyedül, a Kongó hűtőn nincs otthon egy falat kaja se, és akkor támad ez a gondolat a fejembe,
hogy ugyan éppen nincsen otthon, de hát van nekünk egy cuki német juhász kutyánk, akinek meg vannak csodálatos kutyasütjei, vagy ilyen kutya finomfalatjai. My second thought was, you can't eat those. Those are disgusting. A következő gondolat a fejemben az volt, hogy azt nem eheted meg, azok nagyon undorítóak. And I was right. They are disgusting. És hát igazam is volt, mert tényleg undorítóak. And the second one wasn't any better. És hát az első jutalomfalat, utána a második se lett jobb ízű. Nor the third, nor the fourth, nor the fifth. Hiába próbálgattam, a harmadik, meg a negyedik se lett finomabb. I asked my friend Maxine if that was disgusting, because I don't know. My disgustometer is broken. And she said, it's only disgusting if you had to wrestle them away from the dog. És akkor megkérdeztem Maxim barátomat, hogy segítsen már eldönteni, hogy ez tényleg undorító-e, vagy ilyen gusztustalan, mert hát én nem tudtam a saját fejemmel hagyatkozni, és akkor ő azt mondta, hogy hát végül is akkor gáz, hogyha ki kell tépned a kutya szájából. And that was one of my first step stories. Hát ez az egyik első lépéses történetem. But here's the thing. And this is a serious point. De mi a lényeg, és most komolyan fogok beszélni. And here's why it's a first step story. I wouldn't have eaten dog biscuits if I had any choice in the world. Szóval, hogy most félreállt tréfából, a lényeg az, hogyha a szabadon dönthettem volna erről, akkor nincs az a pénz, amiért én kutyának való jutalomfalatot eszegetek. Nobody eats dog biscuits out of choice. Nincs olyan ember a földön, aki önszántából ilyesmit tesz. I ate dog biscuits because I was powerless over food, and I suffered from a craving beyond human aid. Azért tettem el a kutyám elől a jutalomfalatjait, mert egy olyan betegségtől szenvedek, aminek az is a lényege, hogy olyan szintű sóvárgást élek át, amire emberi erő, aminek nem tud emberi erő határt szabni. That's what it means to be powerless over food, that we have no choice. Ezt jelenti azt, hogy tehetetlenek vagyunk az étellel szemben, hogy nincsen választásunk. So if you're struggling to forgive yourself for any of the behavior you had when you were acting out in your illness, know that you had no choice. Hogyha van benned olyan gondolat, hogy hogy tehetted mindazt, amit tettél, amikor benne voltál a betegséged aktív szakaszába, akkor jó, hogyha emlékszel arra, hogy nem volt választásod. That's what the first step means. Ezt jelenti az első lépés. So my sponsor and I got to the second step. És akkor én a szponzorommal együtt eljutottam a második lépéshez. And I wasn't an atheist, I wasn't agnostic, I wasn't a believer. Nem voltam se hívő, se ateista, se agnosztikus. I was just obnoxious. Úgy nem foglalkoztatott ez a kérdés. I was going to argue against whatever side you were on. Mindegy volt nekem, hogy a másik fél mit mond, az volt a lényeg, hogy vitatkozhassak, ellenkezhessek vele. So he believed in God, so I was arguing with him why there was no God. Hogyha ő azt mondta, hogy én hiszek Istenbe, akkor én teljes mászélességgel nekiálltam érvelni, hogy miért nem létezik Isten. But if he didn't believe in God, I would have argued why there was a God. Na de hogyha ugyanez az ember azt mondta volna, hogy ő nem hisz Istenbe, akkor én nekiálltam volna meggyőzni, hogy bár pedig Isten létezik. That's just who I was. Engem ilyen fából faragtak. So I'm telling him all the reasons there's no God, the Holocaust, disease, blind people, all that stuff. Nem győztem felsorolni a szponzoromnak mindenféle érvet, ami bizonyítja, hogy Isten nincsen. Ott van a holokauszt, nem tudom, vakemberek, a betegségek.
And he said something so important to me. I say it to all my sponsees, and I like to pass it on in case any of you sponsor. És akkor a szponzorom mondott valamit, ami annyira fontos volt a számomra, hogy azóta is minden szponzoráltamnak elmondom, úgyhogy szeretek is megosztom, mert hogyha szponzoráltok, akkor jól jár. He said, I don't give a hoot what you believe. Ő azt mondta, hogy teszek rá, hogy mit hiszel. He didn't use the word hoot. És hát nem ilyen finoman fogalmazott. We were two guys, but you get the idea. Kicsit varacskosabban mondta, szerintem értitek. He basically said, I don't give a hoot what you believe. He said, you're an addict. So God hasn't chosen to reveal the nature of the cosmos to you. Azt mondta, hogy szóval teszek rá, hogy amiben hiszel, de hát szögezzük le, hogy te függő vagy. És hát lehet, hogy Isten nem téged választott ki arra, hogy fölfedje neked a kozmosz, miben létezett. And it's so true. Compulsive eaters or people with eating disorders think that somehow on the hierarchy of addictions, we're better than most. És ez annyira igaz, hogy mi kényszeres túlevők hajlamosak vagyunk az addikció tekintetében azt gondolni, hogy van itt egy ilyen hierarchia, amiben nagyon magas helyet foglalunk el mások fölött. No one would go over to a heroin addict with a needle hanging out of his arm and say, tell me your theology. Is there a God? Is there an afterlife? De senki nem kocogtatná meg egy éppen magát belövő heroinistának a vállát, miközben kiáll a karjából a tű, hogy légy, mondd már el nekem, hogy milyen filozófiai elképzeléseid vannak a teológiáról, a hitről, a vallásról és a világban létéről. But we come in still active compulsive eaters, still active addicts, and think that we can decide the nature of the cosmos and bring in our own theology. És hát mi megint beballagunk az óába, még mindig aktív függőként benne a betegségünkbe, és valamitől úgy gondoljuk, hogy mi vagyunk azok a kiválasztottak, akik majd meghatározzuk a világegyetem miben létét. My sponsor told me, if you want to get well, it is your job to come to believe this. He said, find a way. He said, find a way. It doesn't matter what way, but find a way to come to believe this. A szponzorom azt mondta, hogy beteg vagy, ha jobban akarsz lenni, akkor a te dolgod, feladatod az, hogy találd meg a módját, hogy kialakuljon a hited. Mindegy, hogy keresed, és találd meg a hitedet. And that's what I did. He told me to keep looking for evidence of a loving God. And I kept looking for evidence of a loving God, and I still do. És hát én ezt is tettem. Azt mondta, hogy keressem a bizonyítékokat arra, hogy létezik egy szerető Isten, és én ezt tettem. Kerestem, és a mai napig keresem ezeket a bizonyítékokat. And the more I look, the more I find. És hát minél inkább nyitva tartom erre a szememet, annál több bizonyítékot találok. And today I am convinced that there is a loving God who loves me particularly. És ez már kialakult bennem az a meggyőződés, hogy igenis létezik egy szerető Isten, aki konkrétan személy szerint engem is szeret. Now, ironically, I am at World Service the chair, among other things, I am the chair of the Unity with Diversity Committee. És hát az a vicces adalék a történethez, hogy a világszolgálati irodában többféle szolgálatot is betöltök, és hogy többek között a sokszínűségért is felelős vagyok. So I work a lot with the Atheist, Agnostics and Secularists Service Board. Így aztán sokat dolgozom együtt, vagy sok együttműködésben vagyok benne az ateisták, az ateisták, a világi felfogásúak és az egyéb nem vallásos közegek képviselőivel. And we all find a way to work this program. És hát mindannyian itt vagyunk, és mindannyian működtetjük. Megtaláljuk a módját, hogy hogyan működtessük a programunkat. And I have 2 minutes left, so I'm going to quickly talk about the third step.
És akkor még 2 perce van hátra, úgyhogy gyorsan rákanyarodok a harmadik lépésre. My sponsor and I got on our knees A szponzorommal együtt letendeltünk, and we said the third step prayer together. és együtt elmondtuk a harmadik lépés imáját. And somehow I unreservedly gave my life to God. És valahogy ott meg tud történni azt, hogy fenntartások nélkül rábíztam az életemet Istenre. And I don't know where the words came from. Nem tudom, hogy honnan jöttek bennem azok a szavak. I still get choked up when I think about this. Még mindig elérzékenyülök, amikor erre gondolok. Aside from saying the third step prayer, Amellett, hogy elmondtuk a harmadik lépés imáját, I asked God to redeem me. Just like that, I said, God, if it be your will, redeem me, make me new. Emellett azért is könyörögtem Istennek, én nagyon egyszerűen mondtam, hogy kérlek, hogy ments meg engem, segíts meg, válts meg engem. And he did. És hát megtettem. Általa újjászülettem. It's really that simple. He did. It wasn't magic. It wasn't like poof, you're redeemed. But God gave me the willingness to work and live by the remaining 9 steps, to live a 12-step way of life. Valahogy ilyen nagyon egyszerűen megtörtént. Nem tűzijátékkal, hanem egyszerűen megkaptam Istentől a hajlandóságot arra, hogy a 12 lépés szerint éljem az életemet és cselekedjek. So God, this program and you people have not just saved my life, but you have given me a life worth living. De nem csak arról van szó, hogy Isten, ez a program, és ti, a társaim, megmentettétek az életemet, hanem ráadásul kaptam tőletek egy olyan életet, amit érdemes élnem. If there is ever anything I can do to return the favor, please let me know, and thank you for letting me share. És hogyha bármilyen módon visszaadhatom ezt a csodálatos adományt, amit tőletek kaptam, akkor szóljatok, mert itt vagyok, és köszönöm, hogy megoszthattam veletek mindezt. Thank you very much, Keddi.